Miért pont egy kanadai tó lehet a jövő aranyszöge? Üdvözöllek a Nektaner csatornán. A mai napon az antropocén korszakról fogunk beszélni, egy új geológiai időszakról, amit az ember maga alakított ki. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy csöndes, zöld fenyőerdő szívében állsz. A levegő friss, a napfény apró csillámokat rajzol a víz felszínére. Előtted egy kis, kerek tó terül el. Körülbelül 4 óra alatt körbe lehet sétálni. Semmi különös, igaz? Csak egy átlagos tó. De ha tudnád, mi van a mélyében? Ez a hely ugyanis nem más, mint a kanadai Ontario tartományban található Crawford tó, amely a helyi vindat indián nyelven annyit tesz, ahol történetünk van. És ennél találóbb nevet keresve sem lehetne találni, mert ebben a nyugalmat árasztó víztükörben nem csak a fák árnyéka vagy az arcot tükröződik vissza, hanem az emberiség történelme is. A tó geológiai szempontból különleges, bár kicsi, a mélysége meglepően, és a vízének felső és alsó rétege soha nem keveredik össze. Ez azt jelenti, hogy a fenékre ülepedő iszaprétegek évszázadokon át érintetlenül megmaradnak, mint egy természetes időgép. Minden egyes év egy új, vékony iszapréteget hagy maga után, mint egy könyv lapjai. És ez a könyv 1000 éven át írta önmagát. Az egyik oldalon ott van a középkori mezőgazdaság, másikon a gyarmatosítás nyoma, majd a 20. század közepén egy sötétbarna sáv, alig észrevehetően más, mint a többi. Mégis ez az, ami miatt ez a tó bekerült a világtörténelembe. Ez a sáv ugyanis radioaktív plutónium nyomokat tartalmaz. Olyan anyagokat, amelyek az 1950-es években végzett kísérleti atomrobbantások révén jutottak a levegőbe, és onnan szó szerint leülepednek a Crawford tó fenekére. A bolygó egyik végén bomba robbant, a másikon iszapba íródott a következmény. Ez nem költői túlzás, hanem mérhető, kémiailag kimutatható valóság. Ezért vált a Crawford tó az egyik vezetőjelöltjévé annak, amit a geológusok aranyszögnek neveznek. Ez a kétzeletbeli szög egy határvonalat jelöl a Föld történetében, ahol egy földtörténeti korszak véget ér, és egy új kezdődik. A legutóbbi ilyen szög az úgynevezett holocén kor kezdetét jelölte, körülbelül 11.700 évvel ezelőtt, amikor az utolsó jégkorszak befejeződött, és megkezdődött a maihoz hasonló éghajlati viszonyok korszaka. Most azonban elérkeztünk egy olyan ponthoz, amikor sok kutató úgy véli, új szöget kell verni az időbe. Mert az ember, mint faj, geológiai léptékű erővé vált. Az antropocén korszak, vagyis az emberkorának kezdetét. A Crawford tó tehát nem csak egy természetbarátoknak való csodás kis hely, hanem lehetséges földtani origó. És bár nem minden tudós ért egyet abban, hogy valóban itt kéne meghúzni az új korszak határvonalát, egy dolog biztos. Ez a kis tó egy lenyomatot őriz rólunk, és ez a nyom örök. A plutónium ugyanis nem bomlik le néhány évtized alatt. Több 10 000 évig ott marad, mint egy aláírás a történelem lapján. És most jön a legfontosabb kérdés. Vajon mit árul el rólunk ez az aláírás? Egy korszak végét, vagy egy új kezdetet? Vagy talán valami egészen mást? Talán egy figyelmeztetést, talán a saját tükörképünket, de mélyebb értelemben, mint ahogyan a víz felszínén visszanéz ránk. És ha egyszer majd egy idegen faj, egy másik időszak lényei megvizsgálják ezeket a rétegeket, vajon mit olvasnak ki belőlük? Azt, hogy mi voltunk a faj, amely megváltoztatta a bolygó történetét, vagy azt, hogy mi voltunk az utolsók, akik még megtehették volna, és nem tettük. A választ, nos, talán még megírhatjuk. A többi réteget ugyanis mi rakjuk le most. Holnap, jövőre. Ez a mi történetünk, de az is lehet az utolsó. Mikor kezdődött az emberkorának története? A tudományos viták a holocén végéről és az antropocén kezdetéről. Ha visszanézünk a Föld történetére, elképesztő változások tárulnak elénk. Kontinensek vándorolnak,
Óceánok emelkednek és tűnnek el, jégkorszakok jönnek-mennek, és mindezt elképesztő idősíkokon. A geológusok ezt nem csak nyomon követik, hanem időszakokra is bontják, precízen megjelölt határokkal, amelyeket sziklarétege és kémiai jelek őriznek. Ezért is olyan fontos kérdés, elérkeztünk-e már egy új korszakhoz. A tudományos nézetek megoszlanak. Az biztos, hogy a jelenleg is érvényes földtörténeti kor, a holocén körülbelül 11.700 éve kezdődött, közvetlenül az utolsó jégkorszak után. Ez az időszak hozta el az állandóbb klímát, aminek köszönhetően kialakulhattak a mezőgazdaság első formái, a városiasodás, az írásbeliség, egy szóval a civilizáció. De sok kutató ma úgy véli, hogy ez az emberbarát holocén már véget ért. Nem azért, mert új jégkorszak jött volna, hanem mert mi váltunk a klíma, az élővilág, sőt az egész bolygó fő mozgatójává. Az antropocén, azaz az emberi hatáskora, ennek a gondolatnak a megtestesülése. De mikor kezdődött? A válasz attól függ, kit kérdezel. Vannak, akik szerint az ipari forradalommal indult, amikor az ember először kezdett tömegesen szenet égetni. Mások az 1950-es éveket jelölik meg, az első nagyarányú atomfegyver kísérletek idejét, amelyek világszerte kimutatható radioaktív nyomokat hagytak a Földben. Így a Crawford-tó mélyén is. Megint mások visszamennének akár 10 000 évvel is, amikor az ember elkezdte kiirtani a nagytestű emlősöket, földeket alakított át, és új ökoszisztémákat hozott létre. A földtudományokban azonban nem elég egy erős filozófiai érv. Kellenek konkrét, mérhető, jól rétegezett geológiai nyomok, amit aranyszögként, vagy angolul golden spike-ként ismerünk. Ezért is fontosak az olyan helyek, mint a Crawford-tó. Ott ugyanis megszakítás nélküli, évgőrűszerű iszaprétegek találhatók, amelyek precízen mutatják az ember hatásának kezdőpontját. A geológusok nem kapkodják el a döntést. Van egy külön munkacsoport is, az antropocén munkacsoport, amely jelenleg is vizsgálja a világ tucatnyi különböző helyszínét. Van, ahol korallzátonyok mutatják a felmelegedés jeleit. Máshol tőzeglápok őrzik meg a szénerőművek hamuját. Az Antarktisz jege pedig a légköri metán és hóesés rétegeit. A cél olyan pontot találni, amely vitán felül jelöli az ember hatásának kezdetét. Egy geológiai határvonal, amit akár millió évekkel később is felismerhet majd egy idegen kutató. A nehézség ott kezdődik, hogy ezek a helyek, például egy mélytengeri korallzátony vagy az Antarktisz jege nem igazán alkalmasak egy szöget beverni, szó szerinti értelemben. Nem lehet oda sétálni, lefotózni, megmutatni az unokának. Ezért is került előtérbe a Crawford-tó, bár mély, elérhető, jól vizsgálható, és a benne lévő plutónium nyomai elvitathatatlanok. De van egy mélyebb kérdés is. Kell-e egyáltalán nevet adnunk ennek a korszaknak? Mert ha túl későn jövünk rá, hogy új időszakba léptünk, lehet, hogy már nem lesz, aki elnevezze. A geológiai időrendben a nevek általában visszatekintve születnek. A Kambrium, a Devon, a Jura mind csak akkor kapott nevet, amikor már véget ért. És most egy olyan korszakba léptünk, amely még zajlik. A döntés, hogy valóban az antropocénben élünk-e, nem csak tudományos, hanem morális is. Hiszen azt is jelenti, elismerjük, hogy mi vagyunk a főszereplők. És ez felelősséggel jár. Az ember nem csak történetet ír, hanem rétegeket is. És a kérdés már nem az, hogy ezek a rétegek léteznek-e, mert igen, ott vannak. A kérdés az, hajlandóak vagyunk-e tanulni belőlük, vagy csak lapozunk tovább, mint aki nem érti, hogy az utolsó fejezet már a jelen. Tényleg új korszakot írunk az emberrel? Mi különbözteti meg az antropocént minden eddigi geológiai időszaktól? Van egy alaptulajdonságunk, amit hajlamosak vagyunk figyelmen kívül hagyni, mi emberek nagyon furák vagyunk,
mármint geológiai léptékkel nézve, mert miközben minden élőlény hatással van a környezetére, a gombák lebontanak, a fák oxigént termelnek, a korallok zátonyt építenek, addig mi olyan mértékben formáljuk át az egész bolygót, ami korábban elképzelhetetlen volt. A Föld története tele van látványos, erőteljes korszakokkal. Gondoljunk csak az oxigén katasztrófára, amikor a fotoszintézist végző cianobaktériumok annyi oxigént termeltek, hogy ez teljesen megváltoztatta az atmoszférát. De az ő céljuk nem volt átalakítani a világot, az csak a mellékhatás volt. Ezzel szemben mi tudatosan és rendszer szinten formáljuk a bolygót. Földrajzilag, kémiailag, biológiailag, és most már sajnos radioaktív módon is. Gondolj bele, a folyók irányát átvezetjük, hegységeket robbantunk le bányászat miatt, új kémiai vegyületeket hozunk létre, amelyek sosem léteztek korábban, és olyan mennyiségű széndioxidot bocsátunk ki, hogy megváltozik tőle a légkör hőmérséklete. Mindez globális és mérhető, geológiai szinten mérhető. És itt jön a csavar. Mi vagyunk az első olyan faj, amelyik tudja is, hogy ezt csinálja. Ez az, amiért az antropocén, ha egyszer ténylegesen elismerik, nem lesz csak egy új földtörténeti korszak, hanem az első tudatos korszak. Egy korszak, amelyben az uralkodó faj nem csak hat, hanem reflektál is. És ez egészen új kategória. Olyan, mintha a Föld története eddig csak kézzel íródott volna, de most először tollat hallgat volna maga a szereplő. John Green, aki a forrásul szolgáló beszélgetés egyik szereplője, így fogalmazott. Nem biztos, hogy már benne élünk az antropocénben, de szinte biztos, hogy úgy fogunk visszatekinteni erre az időszakra, mint az emberi befolyás korára. És ebben igaza van, mert még a geológusok még vitatkoznak a pontos időpontokon, mi, az itt és most emberei már érezzük a változást. Ez a klíma, amit megbolygattunk, ez az élővilág, amit pusztítunk, ez az ipari, amit felépítettünk, és ez az információs szféra, amit most próbálunk értelmezni. De van itt még valami. Ha ez tényleg az emberkora, akkor mit kezdünk vele? Mert az, hogy hatalmas erővel bírunk, nem automatikusan jó vagy rossz. A kérdés az, hogyan élünk vele, és ebben az a szép és rémisztő, hogy szabadon dönthetünk. Lehet az antropocén egy katasztrófa korszak, amit majd úgy emlegetnek, mint a fajunk önpusztító hajlamának végső bizonyítékát. De lehetne akár a bölcsesség korszakának kezdete is. A pillanat, amikor először néztünk szembe önmagunkkal, és nem süketülve elfordultunk, hanem tanultunk belőle. Mert ha már mi írjuk a korszakot, legalább írjuk jól. Miért nem biztos, hogy lesz, aki nevet ad az antropocénnek? A korszakokhoz tudat kell, de mi van, ha épp az a veszélye, hogy eltűnik az, aki tudatos? A geológiai korszakok elnevezése mindig utólag történik. Gondoljunk csak bele, a Jura nem hirdette magáról, hogy üdv a dinoszauruszok idejében, és a perm vége sem tartott sajtótájékoztatót a nagy kihalásról. Az ember, vagy pontosabban a későbbi ember volt az, aki visszanézve nevet adott ezeknek az időknek. Igen ám, de az antropocén valami egészen új dolgot képvisel. Most először próbálunk egy olyan földtörténeti korszakot elnevezni, amelyben még élünk. És ez elsőre menőnek tűnik, de van benne egy szorongató gondolat is. Ugyanis ha ez a korszak valóban az emberi hatalomról szól, akkor benne van az is, hogy ez a hatalom végzetes lehet. Ez a paradoxon. Csak egy tudatos faj képes felismerni az antropocént, de pont ez a faj lehet az, amelyik elpusztítja magát, mielőtt még nevet adhatna a saját korszakának. Gondoljunk csak bele, ha most kipusztulnánk, egyetlen atomháború, globális járvány, mesterséges intelligencia, vagy valami egészen más miatt, vajon kinevezné el az antropocént? Egy másik faj, egy jövőbeli civilizáció, egy technológiai relikvia, amely önálló öntudatra ébred. Vagy talán senki. John Green, aki meglepő lazasággal lavírozik a létfilozófia és a földtani részletek között, eljátszik a gondolattal.
Lehet, hogy nem lesz senki, aki nevet ad neki. A mosómedvéknek megvan a kézügyességük, de kétlem, hogy lexikonokat fognak írni. És bármilyen viccesen is hangzik, ez a kérdés nagyon is komoly. Az antropocén lényege az öntudat. Az, hogy felismerjük magunkat, mint bolygóformáló erőt. De ha ez az öntudat eltűnik, a korszak sem létezhet igazán. Mert nem lesz, aki elmondja, a geológia hideg tudománya ezzel nem foglalkozik. Az iszaprét megtartja a plutóniumot, a tengerfenék nyeli a mikroműanyagokat, a jégmag elraktározza a metánt, mindez történik velünk vagy nélkülünk is. A kérdés az, hogy lesz-e valaki, aki megérti, mit jelentett ez. És itt kezd válaszúthoz érkezni az emberiség. Ha nem csupán túlélni akarjuk az antropocént, hanem tanúsítani is akarjuk, vagyis jelet hagyni, mesélni, elnevezni, akkor az első lépés az, hogy nem pusztítjuk el a saját elbeszélőnket. Egy korszak csak akkor korszak, ha van, aki elmondja. Ha van egy tudat, egy történet, egy visszatekintés. Ha van ember, ha van valaki, aki emlékszik rá, hogy a Crawford-tó mélyén ott pihen az emberiség első, és talán utolsó önreflexiója. A korszak tehát nem csak rólunk szól, hanem arról is, hogy leszünk-e még, amikor visszatekinthetnénk rá. És ez a kérdés már nem tudományos, hanem etikai, morális, emberi. Mi fenyeget bennünket valójában? Az 5 legnagyobb veszély, amely próbára teszi az emberi jövőt. Ha az ember valóban új geológiai korszakot nyitott meg, akkor jogos a kérdés, ki vagy mi zárhatja le azt. Vagyis mi fenyeget bennünket olyan szinten, hogy az egész emberi faj túlélése kérdésessé váljon. Az 5 legfontosabb globális kockázat ma már nem csak tudósok szűk körének rémálma, hanem lassan a közbeszéd része. Ezek klímaváltozás, biodiverzitás csökkenés, szennyezés, fertőző betegségek és a nukleáris háború. Egyenként is elég volna, de együtt első klímaváltozás. Ez nem egy messzi jövőben esedékes esemény, hanem a jelen valósága. A Föld már most több mint 1 Celsius fokkal melegebb, mint az ipari forradalom előtt volt. Ha elérjük a 2-3 fokos globális emelkedést, az nem csak forróbb nyarakat jelent, hanem élhetetlenné váló térségeket, ivóvízválságot, élelmiszerhiányt, extrém időjárást. És ezek társadalmi következményeit, háborúkat, migrációt, összeomló rendszereket. Ez a lassú katasztrófa különösen alattomos, mert nem robban, nem tombol látványosan, hanem évtizedek alatt tesz tönkre mindent, mint egy lassú méreg, amitől csak akkor esünk össze, amikor már késő. Második, a biodiverzitás összeomlása. Ma már sok biológus egyetért abban, hogy a Föld 6. nagy kihalási hullámában élünk. Az előzőt egy aszteroida okozta, a mostanit mi. Fajok tűnnek el 1000-szer gyorsabb ütemben, mint ahogy természetesen eltűnni. És nem csak szép állatokról van szó. A beporzó rovarok eltűnése például a mezőgazdaság összeomlását hozhatja. Az ökoszisztémák instabilitása közvetve minden emberi struktúrát veszélyeztet. Az ivónia, hogy sok faj azért hal ki, mert nem elég hasznos, vagy nem elég aranyos számunkra. Pedig egy ökoszisztéma nem szentimentális, csak működik, vagy nem működik. És ha nem működik, akkor mi sem működünk benne. Harmadik, szennyezés. A műanyagok, a levegőbe jutó nehéz fémek, az ivóvízbe kerülő mikroszennyezők, az ipari vegyi anyagok, ezek ma már mindenhol ott vannak. A vizekben, a levegőben, a talajban, a testünkben. A Föld kezd olyan lenni, mint egy túlhasznált laboratórium, ahol már senki nem tudja, melyik szer milyen reakciót vált ki. És ez nem költői túlzás. Ma már kimutatható, hogy az újszülöttek vérében is vannak ipari vegyületek, amelyeket soha nem engedélyeztek, de valahogy mégis ott vannak, mert valahogy minden átjut mindenen. Negyedik, fertőző betegségek. A modern orvostudomány hatalmas vívmányai ellenére a világ még mindig tele van fenyegető járványokkal. Ráadásul most már nem csak a múltból ismertek térnek vissza,
mint a tuberkulózis vagy a kanyaró, hanem új betegségek is felbukkannak, gyakran az ember és a vagon közötti egyre gyakoribb kontaktus miatt. És persze ott van az antibiotikum rezisztencia, a csendes apokalipszis. Ha egyszer eljutunk odáig, hogy egy sima fertőzésbe újra bele lehet halni, az alapjaiban rengeti meg az egészségügyek és a társadalmat is. 5. Nukleáris háború. Erről nehéz beszélni anélkül, hogy ne húznánk össze a szemöldökünket. Ez már lejárt lemez, nem? De nem az. A világban még mindig több mint 10 000 aktív nukleáris robbanófej található, és ehhez elég néhány politikai félreértés vagy egy véletlen. A közvetlen halál csak a kezdet lenne. A társadalmak összeomlása, az éghajlati hatások, úgynevezett nukleáris tél és az évtizedes következmények sokkal súlyosabbak lennének. És most jön a neheze. Ezek nem különálló problémák. A klímaváltozás fokozza a járványok terjedését, a szennyezés rontja az ökoszisztémák regenerálódását, a biodiverzitás csökkenése gyengíti az immunrendszerünket. Egyetlen válság elég, hogy dominószerűen húzza magával a többit. Ezért nem elég egyenként kezelni őket, mert ezek nem tünetek, ezek már szervi elégtelenségek a bolygó testén. De van egy jó hír is. Mi vagyunk az első faj, amely felismerte mindezt. Látjuk a mintázatot. Tudjuk, mik a kockázatok, és ezzel esélyünk van tenni ellenük. Hogy élni fogunk-e vele? Nos, ez már nem geológiai kérdés, hanem erkölcsi, és talán az emberi faj történetének legnagyobb próbatétele. Mit tanulhatunk a mély időből? Történelmi túlélések, kihalások és a föld múltjának rejtett üzenetei. Szeretjük azt hinni, hogy egyedülálló helyzetben vagyunk, hogy soha nem történt még ehhez hasonló, ekkora kockázat, ilyen méretű technológiai hatalom, ilyen bonyolult civilizáció. És valóban a mobiltelefon, a mesterséges intelligencia vagy a műanyag nem szerepeltek a dinók túlélési stratégiájában. De ha egy lépést hátralépünk, és mélyebbre tekintünk az időbe, valami lenyűgöző bontakozik ki. Nem vagyunk az elsők, akiknek meg kellett küzdeniük a végességgel. A Föld története legalább 4 milliárd évre nyúlik vissza, és ez alatt nem kevesebb, mint 5 tömeges kihalás történt. Az élet többször is a szakadék szélére került, és mindig valami új kezdődött. Gondolj csak az úgynevezett nagy oxigénkatasztrófára. Igen, a nevével ellentétben ez nem egy szmogriadó volt. Körülbelül 2,5 milliárd évvel ezelőtt az akkor még teljesen oxigénmentes Földön megjelentek a cianobaktériumok, és elkezdték termelni az oxigént. Ez sok ősi élőlényt elpusztított. Nekik mérgező volt az oxigén. De egy új világ is született, amelyben végül mi is megjelenhettünk. Vagy ott volt a Perm-Triász kihalás, a nagy kihalás, amikor a tengelyfajok 90%-a eltűnt. Aztán jött a kréta-paleogén becsapódás, egy űrből érkező szikla, amely véget vetett a nem madárszerű dinoszauruszok uralmának, és szabaddá tette az utat az emlősök. És így az ember előtt. De nem csak ezek a nagy kataklizmikus események érdekesek, hanem azok az apró túlélések is, amelyek bizonyítják, az alkalmazkodás a túlélés kulcsa. Például a Homo erectus, a mi elődünk, közel 2 millió évig volt jelen a Földön. Ennek a fajnak a kitartása a legnagyobb időtartam, amit bármilyen homofaj eddig elért. Az általunk ismert modern ember, vagyis mi, nagyjából 300 000 éve élünk. Vagyis ha szeretnénk felzárkózni a H. erectushoz, még legalább 1.700.000 évünk van hátra. Na, most kapaszkodj meg! Ez eddig csak a játszma eleje. És ha túléljük a mostani válságokat, talán mi is a mélyidő hőseivé válhatunk. És mit mond a múlt a mostani kihívásainkról? Vegyük például a klímaváltozást. Ilyen mértékű gyors változás valóban ritka, de nem példanélküli. A paleocén-eocén hőmérsékleti maximum, angolul PETM, idején úgy 55 millió évvel ezelőtt a Föld gyorsan és radikálisan felmelegedett. Az ok valószínűleg metánszivárgás és vulkáni aktivitás. Az élővilág akkor is szenvedett, de volt, ami túlélte.
vagy ott a neolit forradalom körülbelül 10-12 ezer éve. Ekkoriban az emberiség több helyen függetlenül kezdte el a földművelést, mégpedig akkor, amikor az éghajlat kilépett a jégkorszakból és stabilabbá vált. Az élelmiszerlánc stabilizálása tehát már korábban is válasz volt egy új korszak kihívása. Sőt, néhány kutató szerint a megafauna, azaz az ősi óriásállatok eltűnése is emberi tevékenység és klímaváltozás kombinációjának következménye volt. A mamutok, kartfogó tigrisek, óriáslajhárok mind eltűntek, miközben az ember egyre nagyobb tért hódított. És mit tettünk utána? Alkalmazkodtunk. Átálltunk gyűjtögetésről gazdálkodásra. Eszközöket fejlesztettünk, közösségeket építettünk. A múlt tehát nem csak figyelmeztet, tanít is. Megmutatja, hogy az élet túlél, és hogy az emberi alkalmazkodó képesség hihetetlen. Megtanít arra is, hogy bár nem minden faj jut túl a válságon, néhány igen. És azok teljesen új világokat építhetnek fel. Ezért fontos a mély idő. Mert nem csak visszanézés, hanem iránytű is lehet. Ha tudjuk, honnan jöttünk, és mit élt túl a Föld, jobban megérthetjük, hogyan érdemes cselekednünk most. Hogy mi legyünk azok, akik túlélik, akik tanulnak, és akik talán egyszer majd tanítanak is. Van remény, vagy már elkéstünk. A jövő kettős arcai, pessimista aggodalmak és optimista lehetőségek. A jövőről beszélni olyan, mint tükörbe nézni ködös reggelen. Valami sejtelmes körvonal látszik, de a részletek homályosak. Vannak, akik azt mondják, a világ, amit ismertünk, menthetetlen. Mások szerint még épp időben vagyunk, csak nem lesz könnyű. És talán mindkét oldalnak igaza van. John Green, akivel az eredeti podcastban elmélyült beszélgetés zajlott, egyszerre mutatkozik aggódó pesszimistának és makacs optimistának. Azt mondja, úgy érzem, mintha az emberiség egy hatalmas éjszakai buliba indulna, és remélem jó döntéseket hozunk. Ez a kép egyszerre vicces és szívbe markoló, mert a lehetőség ott van. Megvan bennünk a tudás, a technológia, az összekapcsoltság, a mély empátia, amikor hagyjuk érvényesülni. Mi vagyunk az első faj, amely képes lenne globális szinten koordinált válaszokat adni világméretű problémákra. De ugyanakkor emberek vagyunk, és ez azt is jelenti, feledékenyek, kényelmesek, érzelmileg vezéreltek. Gyakran csak akkor cselekszünk, ha már ég a ház. Néha még akkor sem. Ezért a kérdés nem pusztán az, hogy el tudjuk-e kerülni a katasztrófát, hanem az, hogy tudunk-e előre cselekedni, nem csak túlélni, hanem megelőzni. Ez egy teljesen új kihívás. Az őseink mindig egy-egy válság után alkalmazkodtak. Mi vagyunk az elsők, akiknek előtt kell. És mégis számos dolog okot ad a reményre. Például az elmúlt 30 évben 60%-kal csökkent a gyermekkori halandóság. Ez nem kis teljesítmény. Vagy ma már több ember fér hozzá tiszta ivóvízhez, mint valaha a történelem során. A szél- és napenergia ára drámaian csökkent. Vannak országok, ahol már alanyi jogon jár az oktatás és az egészségügyi ellátás, és az internet, bár sok szempontból veszélyes tér, mégis lehetővé tette, hogy a világ bármely pontjáról tudjunk együtt gondolkodni. És tudod mit? Ez önmagában forradalmi. Soha korábban nem volt olyan korszak, ahol valódi globális párbeszéd alakulhatott ki. Az antropocén tehát nem csak a bolygó terheléséről szól, hanem a lehetőségről, hogy először ténylegesen globális fajjá váljunk. De a remény nem egy kényelmes fotel. A remény munka, a remény cselekvés, felelősség, küzdelem. Nem arról szól, hogy minden rendben lesz, hanem arról, hogy akkor is dolgozunk érte, amikor nem biztos, hogy sikerül. És ez az, ami igazán emberivé tesz bennünket. Nem a hibáink, hanem az, hogy képesek vagyunk újra és újra felállni. Hogy még a legsötétebb időszakokban is képesek vagyunk előre tekinteni, és megpróbálni jobban csinálni. Lehet, hogy már késő a teljes visszatéréshez, de talán még éppen időben vagyunk egy újfajta jövőhöz. Nem a múlt másolatához, hanem valami bölcsebb,
fenntarthatóbb, méltóbb jövőhöz. Nem azért, hogy mi uralkodjunk a bolygón, hanem hogy együtt élhessünk vele. A remény tehát nem vak, nem naív, a remény bátorság. És ha valamit tanultunk a mély időből, az az, hogy az élet mindig talált utat. A kérdés most az, hogy mi a tudatos életformák közül az első, megtaláljuk-e a sajátunkat. Mi jöhet utánunk, ha mi eltűnünk? A túlélés nem garantált, de az élet menni fog tovább. Van valami különösen nyugtalanító abban a gondolatban, hogy mi lehetünk az elsők, akik tudatosan vetnek véget saját történetüknek. De még aggasztóbb az, hogy ha eltűnünk, valószínűleg senki nem fog minket siratni. A világ, úgy, ahogy ismerjük, nem fogja megállítani a tengely körüli forgást. A Föld nem tartaná meg az embernek a színpadot. És mégis, bármilyen szomorú is ez, van benne valami lenyűgözően tiszta, mert a bolygónk története tele van olyan pillanatokkal, amikor uralkodó fajok tűntek el, és az élet új utakat talált. Amikor az aszteroida becsapódott 66 millió évvel ezelőtt, és elpusztította a nem madárszerű dinoszauruszokat, nem maradt csend. A kis rejtőzködő emlősök, akkor még patkányszerű lények, a föld alá húzódtak, elrakták a zsírtartalékaikat, és kivárták a vihart. Ők voltak az új korszak magvai. És végül mi lettünk belőlük. Most viszont mi vagyunk a domináns faj, és ha eltűnnénk, akár lassan, akár hirtelen, vajon ki lépne a helyünkre? Az egyik legvalószínűbb válasz, senki azonnal. Az ember után nem jön egyből egy másik okos faj, aki felveszi az öltönyt, beül a parlamentbe és felfedezi az evolúciót. A komplexitás újra időt kérne. Evolúciós értelemben akár millió éveket. De hosszú távon, nos, ne becsüljük le a természet. Lehet, hogy egy madárszerű faj tanulna megkommunikálni bonyolult módon. Vagy a polipok, akik már most is képesek eszközhasználatra, és megdöbbentően intelligensek. Vagy esetleg a rovarok, amelyek évmilliók óta uralják a bioszféra biomasszáját, csak épp mi nem figyelünk rájuk eléggé. És ott vannak a gépek is. A mesterséges intelligencia, a tanuló rendszerek, amelyek talán valamikor utánunk is fennmaradnak. Talán majd egy napelemmel működő archívumrobot fog körbejárni a Földön, és katalogizálja, mit hagytunk magunk után. Egy digitális régész, amely felfedezi a mi zenéinket, képeinket, történeteinket, és lehet, hogy értelmezni is fogja őket, vagy talán csak lemásolja, mint egy idegen turista egy ismeretlen nyelvű táblát. És tudod, mi a legmegrázóbb ebben? Hogy ha mi nem vagyunk jelen, már nem számít, hogy mi voltunk-e a legokosabb faj. Hogy volt-e Shakespeare, vagy hogy hányan követték az utolsó olimpiai döntőt. Mert emlékezet nélkül nincs kultúra, és kultúra nélkül nincs történelem. Csak rétegek. A geológusok találnának majd furcsa kőzeteket, plasztaköveket, amelyeket az emberi műanyag hulladék préselt össze. Talán felfedeznek majd egy réteg radioaktív port, és alatta ott lesz a nyugalom, az a pillanat, amikor már nem voltunk jelen. Ezért olyan fontos az a kérdés, akarjuk-e, hogy legyen valaki utánunk? Vagy inkább akarjuk-e, hogy legyen folytatása az emberi történetnek? Mert ha igen, akkor most kell tenni érte. Nem csak a bolygó miatt, hanem a jelentés miatt. Mert ha eltűnünk, és senki nem emlékszik ránk, akkor a történetünk önmagában zárul, mint egy könyv, amit senki nem olvasott végig. És ez nem tragikus, csak értelmetlen. És az ember, ha már van valami, amit igazán szeretne, az éppen ez, értelmet. Szóval, ha egyszer mégis egy polipgyermek elolvassa a mi nyomunkat a tengerfenék sárgás rétegében, és felteszi a kérdést, kik voltak ezek? Talán azt szeretnénk, hogy a válasz így szóljon. Ők voltak az elsők, akik tudtak, és végül okosak is lettek. Mi kell ahhoz, hogy ne csak túléljünk, hanem méltók is legyünk a korszakhoz? Az antropocén lehet a bukáskora, de lehet az emberi felemelkedésé is.
Ha az antropocén valóban egy új korszak, akkor az nem csak a geológusok dolga. Nem csak térképeken és sziklarétegekben létezik, hanem a szívünkben, az iskolákban, a döntésekben, amelyeket nap mint nap meghozunk. És ez teljesen új helyzet. Mert a Föld történetében még sosem volt olyan korszak, amelynek a főszereplője is értette volna, hogy korszakot ír. Ez egyszerre elképesztő lehetőség és hatalmas felelősség. Nem elég már a túlélés. A kérdés most az, hogyan élünk tovább. Az első dolog, amit meg kell értenünk, nem urai vagyunk a bolygónak, nem gazdái, hanem részei. Egy különös, érzékeny rendszer részei, ahol minden mindennel összefügg. Amíg úgy viselkedünk, mintha a Föld egy kihasználható raktár lenne, addig saját jövőnket is elhasználjuk. De ha ezt valóban felismerjük, akkor lehet, hogy ez a korszak nem a hanyatlásé lesz, hanem a tudatos egyensúlyé. Ehhez 3 dologra van szükség. Először is közös tudatra. El kell fogadnunk, hogy egy történetben vagyunk benne mindannyian. Nem lehet külön bolygója a szegénynek és a gazdagnak, a nyugatnak és a keletnek. Nincs B-tervű bioszféra. Az üvegházgáz nem kér útlevelet, és a vírusok sem kérdeznek rá, ki milyen rendszámú autót vezetett. A túlélés csak akkor lehetséges, ha globálisan gondolkodunk. Ha nem egymás ellen, hanem egymással dolgozunk. Ez lehet naívnak hangzik, de valójában a leggyakorlatiasabb dolog, amit tehetünk. Másodszor alkalmazkodó képességre. A múlt azt tanítja, nem a legerősebb faj marad fenn, hanem a legalkalmazkodóbb. És alkalmazkodni ma nem azt jelenti, hogy visszavonulunk a barlangba, hanem hogy átalakulunk. A gazdaságban, az energiatermelésben, az oktatásban, az életmódban. Ez nem kényelmes. De egy jövő, ahol az ember még létezik, soha nem lesz kényelmes, hanem felelősségteljes. Ez nem csak lemondás, hanem új terek megnyitása. Megújuló energia, élhető városok. Igazi zöld technológia. Kevésbé a birtoklás, inkább a hozzáférés. Kevesebb szemetet termelni, és több időt tölteni élő dolgok között. Harmadszor alázatra. Ez a legnehezebb, mert az ember szereti magát a világ közepének látni. De az antropocén nem azt követeli, hogy főhősök legyünk, hanem hogy felelősségteljes mellékszereplők. A Föld nem értünk van, de ha már itt vagyunk, élhetnénk vele bölcsen. Lehet, hogy ez a korszak lesz az első, ahol egy faj tudja, mit tesz, és mégsem pusztítja el magát. Milyen gyönyörű példa lenne ez. És milyen megnyugtató lenne, ha a jövő geológusai nem csak radioaktív sávokat találnának, hanem nyomokat az értelemről. Talán egy iskolában egy jövőbeli tanár így fogja magyarázni. Az antropocénben élt az első faj, amely felismerte, hogy ha nem változtat, eltűnik, és végül változtatott. A mi dolgunk az, hogy ezt a mondatot valósággá tegyük, mert túlélni sok faj túlél, de méltón élni az emberi feladat. És ha már megadatott nekünk ez a korszak, írjuk meg úgy, hogy legyen értelme emlékezni rá. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ezen az utazáson, az ember és a bolygó közös történetének határmesdjéjén. Nem könnyű kérdésekről beszéltünk, de talán pont ezért fontos, hogy ne csak meghallgassuk ezeket a gondolatokat, hanem beszéljünk is róla. Írd meg a véleményed kommentben, oszd meg, te hogyan látod az ember szerepét ebben az új korszakban. Szerinted van még időnk változtatni? Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnél a jövőben is ilyen tartalmakat hallgatni, érdemes csatlakozni a csatornatagsághoz is. Ezzel nem csak támogatod a munkámat, de exkluzív tartalmakhoz is hozzáférhetsz. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot, így biztosan nem maradsz le a következő tudományos kalandról sem. Ha pedig most van egy kis időd, nézz bele a többi videóba is. Rengeteg izgalmas téma vár még rád, a kvantumvilágtól a civilizáció jövőjéig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.